törzsfőnökké avatták Károly király Szamoán, a brit uralkodót, helyi szokás szerint még egy bódító itallal is megkínálták. A csendes óceáni sziget ad otthont a hétvégén a nemzetközösségek miniszteri találkozójának, amelyet hagyományosan a brit uralkodó vezet. Károly király azonban nem csak ezért utazott Szamoára. A nemzeti zászlójukat lengetve, éjjenezve fogadták a szamoaiak a brit uralkodó konvoját szerda este. Harmadik Károly király és felesége Camilla királyné egy hatnapos ausztráliai látogatás után érkezett meg a 200 000-es Szigetországba. Szeretnénk megmutatni a királynak, milyen barátságos nemzet vagyunk. Támogatjuk és tiszteljük őt, mondta egy férfi. A hétvégén Szamoán tartják a nemzetközösség minisztereinek 75. találkozóját. Ez a szervezet az egykori brit gyarmatbirodalom utódállamaiból áll, szimbolikusan pedig még mindig a brit uralkodó vezeti. Szamoa korábban szintén a korona alá tartozott. 1962-ben II. Erzsébet uralkodása alatt nyerte el a függetlenségét Új-Zélandtól. Bár a Szigetország azóta köztársaságként működik, Károly és Camilla uralkodóknak kiáró fogadtatásban részesült. A fővárosban táncbemutatót tartottak nekik, és megismerhették a helyiek népviseletét is. Például a lavalavát, ezt a szoknyára emlékeztető ruhadarabot, amelyet ünnepkor a nők és a férfiak is hordanak. Büszkék vagyunk alapvető értékeinkre, mint a vendégszeretet, a tisztelet és a szeretet. Ez egy nagyszerű lehetőség számunkra, hogy megmutassuk a világnak. Nagyon izgatottak vagyunk, mondta egy törzsi vezető. A szigetlakók gondoskodtak róla, hogy az uralkodó ne unatkozzon. Károly ellátogatott a mangrove erdőkbe, ahol az ott élők megválasztották törzsfőnöknek. A ceremónián megitatták őt a káva nevű bódító hatású itallal is, amelyet a helyiek vallási szertartásokon fogyasztanak. A király látogatásának szomorú okai is vannak. Szamoát ugyanis csak úgy, mint a többi csendes óceáni szigetországot, veszélyezteti a globális felmelegedés és az óceánok vízszintjének emelkedése. Szakértők szerint ezek a mini államok pár évtizeden belül víz alá kerülhetnek. Károly, aki már régóta a környezetvédelem lelkes szószólója, ezzel a körúttal kívánja felhívni a világ figyelmét az egyre sürgetőbb problémára.